Most nem loptátok el? Jó, én nem akarom mondani, mit látok én távolról. Fenyegessé, buzi gyerek, ne fenyegessé. Üdös köcsög, tarrázik, tarrákok. Na mindegy, gyerünk, aztán majd lesz valami. Go, bassz meg, akkor go. Asszomat ijeszgeted? Jaj, bocsánat, milyen a stílusom. Tudod, hogy megijedtem, geci. Jó, itt kell bemenni, ahogy látom. Andy már nagyon nyomja. Aha, Azért ezt jól megemeltem, nem látszik, hogy kondizok. meg is néztem a segged. Ah, bazd már meg! Adjak már én is miért baszod? Te geci, valaki jön. Andy, gyere! De most nem tudok. Miért nem? Hát mert üldöznek. Nem akarnál békén hagyni? Jó, de jók vagyunk. Jaj, menjél! Várj. Egy tör már át! Várjál, meg kell keresni a Kraken játékot. Én azt hát már csinálom. Ja? Csak... Ja, én látom mi a probléma, ne aggódjál, megoldjuk. Mit kell dobni? Ott a ticket, vedd el! Mit kell ledobni? Nem tudok bemenni oda. Jó, majd megyek, menjetek, fuss. Menjél! Törjétek! Jó! Akta! Na, mit csinálsz? Aj, nehezen látom a dolgokat, de nem látom még tisztán a holnapot. Ja, itt vagyok. Nézd, hogy Google! Nézd a kis gecit! Itt vagy. Basz meg! Jövök! Megyek, Zoli. Egy kis segítséget azért elfogadok, de nem muszáj, ha nem értek rá éppen. Nem úgy akartam! De mi a gond? Nincs itt senki. Hát tényleg. Na most ide hoztad. Nem, én nem. Na, mehetünk. Most rá az ajtót. Ne arra menjél! Én majd leadok még egyet. Jaj, ezt kinyitotta! Na nyomjuk! Geci. Jogi Lándi. Vagy. Toljad, nyugodtan. Mert addig, szia. Ez mi? Ez fura volt. Ez mi? Meg vagyok baszva! Ez a segít. Basszeg eljött mellettem, úgyhogy nem itt ez mi. Ó! Micsoda? Ezért nem adjuk le, amikor ez a nő van már. Jó. Egyből meg is haltam. Kibírsz már jönni onnan? Hát ha nem égek fel. Ja, hogy itt kéne menni. A kurva De a anyádat. büdös! Milyen geci van? Ahogy bebújtál. Nem valami. Be vagyok. Te is érzed? Nem tudom miért halúzok, de nem látok semmit. Gyorsabb. Fussál, Bence! Júj, én nem ugrok! Egy bomba! Itt vagyok, Bence, fölötted. Köszi. Nándi, be vagy halúzva? Anyádat! A kedvenc hölgyem. Akkor... Ójaj. Légy Anyád, de parkour vagyok. Én kurvára halúzok amúgy, csak mondom. Vannak még fönt, csak le kellett jönnöm egy pillanatra. Történt valami, Bence? Nem. A kurva életbe! A büdös! Köszi! Jövünk, Nándi, megmentősödök. Elit alakulunk. Azt a kurva, de megjöttem. Fél, meghúzom, ez lesz a jó. Ja, ez a jó. Ja, nem. Mit bujkálsz el? Anyád, itt! Úgy nyakon vágott, hogy ilyet még nem láttál. Mi a gond? Bezárta az ajtót. Jaj, rábasztam az ajtót! Mi szó? Elég már. Hát akkor nem erre megyünk. Jó, viszont Andy meg vagy? Nem vagyok. Jó, Google, Zoli, miért? Hajrá, srácok, a kiutat majd intézitek. Látom, te is szapatod magadat lefele. Nem vagyok buzi, tudod. Srácok, van egy kis baj. Tudod, Andy, nyomjad! Ajaj, nyomod, Andy! Mi van? Semmi baj. Ja! Látom már. Andy! Jó nagy buzi vagy, Bence. Nézd, baszom! Baszd meg! Bence, hallgál. Biztos erre van aki fele, Nándi? De szinte nem tudom, pontosan. Mi a baj, Zoli? Másszátok le. Nándi is meghalt. Gyere, Nándi, úszd le! De ja, azt hittem a kettő között. Jó! Nem akarom mondani, de siess! Nincs semmi gond, nincs. De bazd meg, a kurva tűzbe belefutott megint. Zoli, mi a baj? Engem leütöttek a halucinációim. Ajá. Ott van a szipóka, az kéne nekem az asztalra. Azért nyújtam, csak Nekem stroke. van szipókám, várjál. Na, buzik, hát mondom, hogy de nem követtek, mert nem hisztek nekem. Nándi? Jó, most ez lehetem volt újra. Hogy jutottunk Semmi. vissza ide? Már ne haragudj. De tudom, hol vagyunk, nyugi. Mondom, hogy erre kell menni, ugye? Jó, akkor te menj arra, én elmegyek egyet. Nándi, ez mi? Hogy Ajaj, mentél sőt. át a kapu? Van egy kis problémája Nándinak. Jaj, baszd meg! Szia, Nándi! Hajrá, menj egyedül! Szargalacsin! Mekkora buzi. Nyugi, intézem. Ne!
Le! Ja. Gyere. Szia. Nem tudom merre vagyok, ne, rossz irány! Hol vagytok? Jó! Menj be! Menj be, Zoli! Menj be! Meg vagy Zoli? Szia! Ja. Nem szeretem elmagyarázni, hogy mit hogy értek. Ajaj. A kur... Nyomjátok. Én megkeresem a harmadikat. De nem volt szó. Baszd már meg! Hát értetlen, hogy ez nekem pel! Ne! Baj. Oda hogy mentél fel? Gyorsan talált ki. Hát én ezt nem hiszem meg egyszer. Ez tényleg. Igen? Valaki van ott? Ó, itt a Graves! Ugyanott vagyunk. Ez nagyon nagy ez a... Szóval, basz meg! Jó, de nem megyünk be. Ja. Kicsit lassan megyek én. Ne. Szerintem meghallott. Ne! Figyeljetek meg srácok! Adnál majd Azt azt baba. kimondtam neked. Akkor menjünk. Ne, mit csináltál? Geci de fut! Srácok, oda kéne mennem. Jó, most egy pillanatra teszem a bábút és gondol... Ne sírjál már. Gyorsan, Zoli! Menj innen! De új! Elfáradtam, jó, bebasztam! Gyerünk innen ki. Biztos? Jó. Ezt hogy kap Zoli B-t, amikor Zoli nem csinált semmit? Na jó, van, megyek. Szia.